Én minden jót kívánok, ahová csak nézel, nyíljanak virágok, még a hó felett is virág nyíladozzon, dalos madár zengjen minden rózsabokron. Indulnék Kanadába, késik a hajó, hát amint látszik elég morgós a tenger, meg az időjárás megint beborult, úgy látszik minden második nap után nap, illetve esik az eső. Összék itt minden. Itt vannak a nagy hegyek. Kanadá, most tartok. Megérkeztem szerencsésen Panarea szigetére, hát a tenger az nagyon viharos, úgyhogy bizonyos hajójáratok el is maradtak. Kicsit borította a programomat. Most ez a sziget ez mindössze 3 km hosszú, Liparitól 20 km-re van északra. Bővelkedik termálfürdőkben, úgyhogy ez ilyen kedvenc üdülőhelye volt régebben a lipariaknak. És innen messziről nagyon jól látszik egyébként a Tromboly. Holnap szeretnék eljutni, úgyhogy most még van egy kis időm itt a környéken túrázgatni, aztán mennem kell vissza Lipariba, mert nem egy másik hajó, az a pici sziget, Baziluszó. Úgyhogy tenger nagyon viharos, most látok egyszer is. Úgyhogy fel nem bújolnak. Sikátorok között sétálgatok, úgyhogy és még a kilátás is gyönyörű. Úgy ott van a Tromboly. Na, menjünk akkor tovább. Van a sziget legnagyobb hegycsúcsa, 720 méter magas csúcs, és akkor itt megtaláltam egy táblát, hogy van itt nekünk erre egy fumarolánk. Megérkezik, fantasztikus, gyönyörű, gyönyörű a tenger. Gyönyörű lávapadok. Illetve már kavicsal meg vannak fogva. Csodálatos.
Itt lehet élni. Ohó, a hajó. Szedik ki a hajókat, mert itt nagy gond lehet. Nagy viharra készülnek itt estére. Ezért is töröltek egy csomó hajójáratot. Kirándulás után megérkeztem vissza Lipariba. Itt vagyok most a déli részen, itt már erősen érződik a kénes gőz, valószínűleg a vulkánóról a szél fújja ide. Itt lehet látni a Monte Rossát, tetején van egy szép kereszt. Azután ott lenne az egyik kikötő, meg a másik, illetve a másikat eltakarja ez a gyönyörű Fellegvár, de a normannok építették ezt a püspöki székesegyházat. Egy csomó görög-római, Krisztus előtti jóval rom. Itt van a Monte San Angelo, ez 500 méter fölötti. Majd itt van a Monte Giardia, illetve Giardinia, mert tegnap előtt másik oldalról láttam. Úgyhogy nagyon szép panoráma innen is, de Fellegvár ez nem fantasztikusan szépen látszódik. A tenger is gyönyörű, most már megnyugodott, úgy látszik, hogy a vihar az elmúlt, vagy múlófélben van. És hoppá, itt van egy kis sziget. Ez úgy néz ki, mint a Tündérlalába, az a kis sziget, ahol Amalfi kapitány is járt. Nagyon szép.
És már meg is érkeztem a Vulcanus szigetéhez. Az előző helyhez képest egy 500 métert sétáltam még dél felé, és itt a sziget. Itt van a Vulcanello, a kisebbik vulkán, mögötte található a nagyobb kráter, a nagy Grand kráter, amire fölmásztam. Tetején van ez a vörös bazaltos sapka, alul pedig ez a bazaltos, fekete bazaltufás réteg, és itt van mögötte végig az egész sziget, ami gyakorlatilag 5 vulkánból olvadt össze. És ha megfordulok, akkor itt látom a Liparinak a csücskét. Egy mozdulattal vissza a vulkánóra. És a két kráterrel búcsúzom mára. A mai napon Panarea szigetén jártam, a hajó Salina sziget érintésével én érkezett meg Panareából, mert nagyon pici sziget, 3 kilométer hosszú. Végül is hát üdülőhelynek kiváló, ilyen fumarolákban, ilyen melegvízű forrásokban gazdag. Nyugdíjasoknak, főleg aki rosszul alszanak, szerintem kiváló, mert a Strombolira gyönyörű a rálátás, és hát éjszaka azért a kitöréseket nézni, ami a Strombolin lezajlanak, hát fantasztikus lehet. Úgyhogy mindjárt mutatom a térképen, hogy végül is merre jártam. Nos, a hajó Lipari kikötőjéből Salina érintésével érkezett meg Panareába, ahonnan kiváló a kilátás Strombolira, úgyhogy annak egy részét itt töltöttem, majd Panarea után visszatérve Liparira lesétáltam Lipari déli részére. Csodálatos volt innen a panoráma, egész a Lipari szigetekre, illetve Vulcanus szigetére. Salina szigete, a hajó mint mindig észak felé, Panarea, illetve a Lipari felé is mindig itt áll meg. Azért mutatom, itt van a kikötője, Santa Marina Salina, ahonnan fényképeztem le ezt a krátert, illetve ezt a hegyet, amit Monte Fossa delle Felcinek hívnak. Most van még egy krátere a szigetnek, gyakorlatilag 2 kráterből áll. Ezt megy egy kis utacska.
És nem véletlenül hívják zöld szigetnek, itt mindenféle bükktölgy, fenyőfélék, meg egyebek vannak itt, és nagyon sok víz van. Ezen a szigeten van a legtöbb víz. Itt a sziget déli sarkából, Lingua kisvárosa mellett van egy kis tavacska is. Arra a szigete nagyon picike, 3 kilométer hosszú. A hajó a Drauto kikötőjébe érkezett, onnan itt elsétáltam San Pietro, illetve ettől fölé itt a fumarolákat keresve. Itt láttam ezt a gyönyörű tengerpartot, szinte mindenhonnan innen a partról gyönyörű a kilátás Strombolira. Nagyon nagy vihar kerekedett itt, el is töröltek néhány járatot, úgyhogy a napomat egy kicsit keresztül húzta, de aztán szerencsésen visszaértem Lipariba. Lipariba visszaérve eljöttem a sziget déli részére, följöttem itt a hegyvidékre, jöttem ide a tengerpartra, onnan gyönyörű volt a panoráma egész Liparira, filmen talán látszódott, illetve lehetett látni Vulcanos szigetét is, ahol tegnap jártam, kis vulkánt, illetve a nagy krátert. Szóval a mai nap Panarea és Lipari. Ha elhagysz, mint az ég alján a nap, mit is tehetnék, hogy ne szánjanak? Ki fogná fel szívével énekem, ha te sem érzed, hogy ki vagy nekem? Kis farkas száll le az est, ringatóz hát angyali test, nyújtóz csöpnyi dundi láb, durva kőre még ne hágj, szunnyadj kicsi farkas. Kis farkas, ó de hamar, szél, eső és hófogamar, futsz, sietsz, hajszolva fájok, akkor majd jó lenne az álom, szunnyadj kicsi farkas.